Sziasztok! Már legalább 2 hete a konyhában az étkezőasztal szélén csücsül a Bruzilla sörfőző automata, és hát azért ez még szerintem sem a megfelelő hely a számára. Úgyhogy kitaláltam, hogy hol lesz a helye. A Spice-ban az inverter mellett van annyi hely, amit egyébként másra nem tudok kihasználni, hogy oda csinálok egy polcot, és ott nagyon szépen el fog férni a Bruzilla, úgyhogy gyorsan le is mértem ott a helyet, és találtam is itt a műhelyben egy 2 méteres szál ilyen 30x20-as zártszelvényt, ez még nem tudom, valamiből maradt korábbról, és ez pont elég lesz ahhoz a polchoz, amit kitaláltam. A szokásos magas színvonalú tervrajzomon meg is tudom mutatni, így néz ki szemből, ez egy 50 cm magas, 20 cm széles keret, és oldalnézetből pedig van itt egy ilyen 35 centis kinyúlása, ez fogja tartani a fa deszkából készült polcot, és akkor itt ez a felső rész itt kinagyítva látható, hogy 15,3 centire kell egymástól 2 furatot készítenem, mert ott egyébként egy korábban felszerelt dolog miatt van 2 tipli a falban, és akkor így legalább nem kell újat fúrni, és akkor itt gyorsan már ki is rajzoltam, hogy összesen 6 darab vasra lesz szükségünk, azokat itt beméreteztem, mindegyikből 2-2 kell. A szalagfűrésszel levágom, aztán összehegeztem, aztán lefestem, aztán rakunk rá polclapokat is, és felszereljük a falra, és készen is megmutatom majd, ez jön a mai videóba, hogyha érdekel, tartsatok velem ma is. A vágásra ezt a vevoros szalagfűrészt fogom használni, egyébként erről van már külön bemutató videó, ha még nem láttad. Végre lehetőséget ad a számomra, hogy itt bent a műhelyben is tudjam vágni a vasakat, mert maga a gyors daraboló, meg a sarakcsiszolóval is az a baj, ugye, hogy szikrázik, meg iszonyatos port csinál, én azt utálom itt benne a műhelyben, ezért mindig kint szoktam vágni. Az viszont macera, mert nyáron süt rád a nap, télen megfagysz, stb. Ezzel meg végre lehet itt bent is vágni, csak ilyen finom fémforgácsot csinál, ami nem száll, nem szikrázik, nem terít be porral mindent. Na mindegy, úgyhogy végre, úgyhogy ezzel gyorsan levágom a darabokat. Na, ha esetleg a rajzról nem lett volna egyértelmű, akkor megmutatom, így fog kinézni a szerkezet, hogy egyszer sorjás még, egyszer így lesz ez a keret, így, és akkor ez a 2 tartó pedig így áll majd, és hát nyilván ez az egész, ez pont így felállítva lesz, tehát ezek tartják a polcokat. Most az jön, hogy itt az éleket köszörűvel egy kicsit letöröm, hogy a tompavarratnál is legyen egy kis ilyen letörés, ahova bele tud rakódni a hozaganyag, és meg hát egyébként is a sorjákat ilyenkor érdemes leszedni. Meg ráadásul ezt a felső vasat a megfelelő 2 helyen kifúrom.
Na aztán mivel a két furat itt a vágáshoz nagyon közel lett volna, és az a hegesztésnél lehet, hogy akkor itt beolvadt volna, ezért úgy döntöttem, hogy majd a hegesztés után fogom már a kézkeretet a megfelelő helyen kifúrni, úgyhogy a fúrás majd később jön. Most először ezt a téglalap alakú keretet fogom összeállítani, majd utána rárakom ezt a két polctartót, és akkor, hát ugye szokás szerint először a keret mind a négy sarkát néhány pöttyel összefogatjuk, hogy utána majd már ne húzódjon el, ne torzuljon el. Tehát ne azt csináld, hogy először egy ilyen L-alakot a téglalap alakú keretből készre hegesztesz, és akkor utána teszed hozzá a következőt, mert akkor a végére, a negyedik darab beragás, akkor azt fogod észrevenni, hogy valahogy az oda nem passzol a helyére, mert nem tökéletesen állnak a dolgok. Úgyhogy mindig úgy érdemes csinálni, amikor ilyen összeérő téglalap, négyzet vagy bármilyen alakú keretet csinálsz, akkor azt az egész szerkezetet egyszerre kell összeállítani, és az összes sarkát néhány pöttyel megfogatni, és utána az egészet készre hegeszteni. És akkor lesz az, hogy normálisan fog állni az egész. Természetesen ilyenkor a derékszögeket érdemes ellenőrizni. De mivel megfelelően beállított fűrésszel vágtuk, ezért eleve ugye a 45 fokos végek elvileg jók, úgyhogy amúgy jónak kell lennie az egésznek, ha csak így simán összerakod, akkor is, de ettől függetlenül nyilván mindig érdemes a szögeket ellenőrizni. Na. A gépet pedig 2 mm-es anyagvastagsághoz állítottam be, nyilván azért, mert ez egy 2 mm falvastagságú zárccelvény, de egyébként, ha nem ilyen géped van, ahol ilyen szinergikusan állítható, akkor itt mutatja is, hogy szerinte ehhez az anyaghoz a 76 amper és 15,8 volt feszültség lesz a megfelelő, úgy, hogy én most korgon, tehát 80% argon, 20% széndioxid védőgázzal hegesztek, a gázmennyiség 8-9 liter per perc. Valami nem fasza, valamiért nem jön a gáz. Mindjárt megnézem, hogy mi van. Na, az volt, hogy múltkor, amikor itt mutattam a szóda gépes széndioxid palackot, akkor ott tekergettem a reduktort, és véletlenül letekertem 0 literre a gázmennyiséget, úgyhogy itt most sikerült. Hát meg is mutatom nektek, hogy milyen az, amikor gáz nélkül próbálsz hegeszteni, ez egy tanulságos dolog. Itt tök jól látszik, ahogy ilyen szivacsos lett maga a varrat. Hát egyszerűen ennyit számít, hogy van-e gáz vagy nincs, és így nem volt ugye védőgáz felhő, ami megvédte volna a varratot az oxidációtól, és lám milyen szar lett egyből. Na de akkor most már gázzal. Hát igen, mindjárt más a helyzet. És én úgy szoktam, hogy az egyik sarok után az átellenes sarkot csinálom meg, és szerintem akkor húzza el a legkisebb eséllyel, bár a túloldala már ugye meg van pöttyözve, tehát így már nem nagyon fogja elhúzni, de szerintem így a legjobb.
És akkor most, hogy mindkét oldal megvan, én ezután szoktam a belső sarokvarratokat megcsinálni. Általában jó lehet ugyanaz az áramerősség, de általában a belső sarokvarratoknál egy nagyon picit többet szokott kérni. Úgyhogy mit tudom én, egy 79. És végül a külső sarkokat, ott meg pont, hogy egy kicsivel kevesebbet szokott kérni. Úgyhogy mondjuk egy 70 amperrel megnézzük. Mert a külső sarkok könnyen el szoktak olvadni, mert ott ugye vékony, kicsi az anyagmennyiség ott egy pontban, ami koncentrálódik. Na most jön az, hogy itt a hegesztési varratokat, hát ugye azok valamennyire púposak, kipúposodnak az anyag síkjából, azokat síkba köszörüljük mindkét oldalon, mielőtt ráhegesztenénk a polctartókat. Úgyhogy akkor ez jön most. Na és most itt, ahol a két csavarral fel lesz szerelve a falra, ott kifúrom, egy 6,5-essel fogom átfúrni, az még elég kicsi méret ahhoz, hogy ne kelljen kisebbel előfúrni, úgyhogy egyből a 6,5-essel neki megyünk, egy kis fúró spré az sosem árt. Na és akkor most, hogy ott kifúrtuk, most jön a két polctartóvasnak a helyére hegesztése. Hát ugye ezt a legegyszerűbb, mivel itt minden irányból derékszöget szeretnénk elérni, hogy ilyen derékszögű hegesztő mágnesekkel illesztjük a helyére, mert ugye eleve ezek a mágnesek már eleve derékszögűek és a megfelelő szögben tartják a vasat, de persze ilyenkor is érdemes ellenőrizni, hogy a szögek megfelelőke, hát elfogadható, és akkor megint megpöttyözzük minden irányból, és aztán készre hegesztés. Ezután szintetikus higítóval áttöröltem a szerkezetet, hogy eltávolítsam a zárt szelvény gyártása során rákerült olajos szennyeződést a festés előtt. Fényes fehér Parkside spray festékkel fújtam le 2 rétegben. A megfolyás elkerülésének érdekében több vékony réteget érdemes fújni egy vastagabb helyett.
polc lapjához hulladékanyagot, régi bontott raklapdeszkákat használtam. Pont voltak megfelelő hosszúságú darabjaim, amiket gyors szorítókkal összefogva egyszerre fúrtam ki a fém polctartó vasaknak megfelelő távolságban. Ezután a fát obis vízbázisú fehér alapozó festékkel kentem le 2 rétegben. Ez azért előnyös, mert gyorsan szárad és nincs oldószer szaga. A deszkákat önfúró, úgynevezett Opel csavarokkal rögzítettem a vashoz, a fába már előre elkészített furatokon keresztül. Na, hát így néz ki, ott van fönt a 2 csavarra rögzítve, azok a tiplik már korábban egy más dolog felszerelése miatt ott voltak, úgyhogy így nem kellett új lukat fúrni a falra, és akkor így néz ki oldalról. Ez bőven elég erős ez a szerkezet ahhoz, hogy ezt a, nem tudom, körülbelül 10 kilós berendezést megtartsa, tehát ennél erősebb szerkezet nem kell. Az anyag költsége, igazából volt itthon minden, de hogyha meg is kellett volna venni a vasat, ez akkor is szerintem maximum egy 1000-es, a deszka az ilyen hulladék, raklapdeszka, nem is igazán szép, de erre a célra teljesen megfelel. Eltöltöttem vele néhány órát, meg ráfújtam egy fél flakon festéket, mondjuk mit tudom én, maximum 1500 forintból megvolt, de az ilyen dolgok elkészítésének nem csak az az előnye, hogy olcsóbban kijössz, mintha megvennéd, hanem az is szerintem a legnagyobb előnye az, hogy pont ugyanilyet nem tudtam volna venni, és ez viszont pont olyan, amilyen az én igényeimnek a legjobban megfelel, ide a legjobban illik, pont ahhoz a tiplikhez illeszkedik, pont a megfelelő méretű, na, tehát ilyet nem tudsz kapni, ezeknek amellett, hogy pénzt is lehet vele spórolni, szerintem ez a legnagyobb előnye, hogy pontosan olyanra tudod a dolgokat megcsinálni, ami erre neked szükséged van, ezért érdemes szerintem legalább egy legalapvetőbb hegesztőberendezést tartani otthon, mert azzal már nagyon sok mindent meg lehet oldani. No, mára ennyit, remélem, hogy hasznos dolgokat láthattatok benne, hogyha igen, akkor kérek egy lájkot, adj egy hype-ot, mert most már azt is lehet, iratkozz fel, hogyha még nem vagy, mert ehhez hasonló tartalmak is jönnek a jövőben is, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!